reggeli személy. Litkai Gergely, humorista, a Duma Színház egyik alapítója a vendégünk, akinek adtunk egy magyar nemzetet, amikor megérkezett, és azóta elfehéredett és furcsa arcot vág. Másik ember lettél az elmúlt 5 percben? Ja, nem is fehérettem el, abszolút érdekel, hogy mit ír a Magyar Nemzet, nagyon kevés nyomtatott sajtót olvasok, és ilyenkor mindig rácsodálkozom, hogy mi is a valóság. Mert hogy én teljesen párhuzamos valóságban élek, valószínűleg más dolgok érdekelnek. De hát az nekem az legérdekesebb, hogy ez a kis magyar abszurd itt milyen jól körvonalazódik. Itt ez a nyomtatott sajtóban megírják, hogy letiltották Bayer Zsolt oldalát. Ami nagyon-nagyon furcsa, tehát hogy ki az, aki egy újságban elolvasva azt, hogy nincsen Bayer Zsolt, fog felháborodni, vagy nem is lehet ide kommentelni. Tehát ahol itt véget ér a lapot, nálam az asztal is véget ér, tehát nem lehet ide írni semmit. Hát igen, ez meg egy régi módi dolog. Igen, egyébként szerintem mindannyian párhuzamos valóságban érezzük magunkat, amikor a Magyar Nemzetet kézbe vesszük. És egy reggel arról beszélgettünk Selmeci Jánossal, hogy ő Orbán Viktorral álmodott, ez volt a kiinduló pont, és hogy milyen szinten hálózza be az életünket a közélet és a politika, és hát a tiédet is, hiszen... Egyébként is... az önálló estemben pont van egy ilyen rész, hogy Orbán Viktorral álmodtam. És neked is volt Orbán Viktoros tetoválásod, amit Orbán Viktor a nadrágodon átlátva megdicsért? Nem. Én azt álmodtam, hogy a Videotonnak a VIP-jében van Orbán Viktor, de úgy álmodtam vele, hogy én nem voltam ott, mert ugye nekem nincs oda jegyem, tehát még álmomban sem. És szeretne? Hát egyébként jó, én szeretem a mérkőzéseket, a futballt, úgyhogy nem lenne ellenemre. A hallgatóink is írtak arról, hogy ők is szoktak néhányan Orbán Viktorról álmodni, és azért akartunk erről beszélgetni veled is, hogy mondjuk a te életedet mennyire befolyásolja. Tehát mennyire van ott a fejedben, nyilván a munkádnak is van ehhez némi köze, hogy borzasztó kormány, hogy alkalmatlan ellenzék, hogy nagyon rossz oktatás, hogy nem tudom. Mennyire pöröksz te ezen? Annyira, mint mondjuk mi vagy a mi hallgatóink közül is sokan pörögnek ezen. Ezért mondtam, hogy párhuzamos valóság, tehát nem feltétlenül arra gondoltam, hogy ez az igaz, vagy ez a nem igaz, ami a Magyar Nemzetben van, hanem teljesen más dolgok foglalkoztatnak. Én ezért is foglalkozom leginkább természetvédelemmel, mert hogyha az alaprendszer nem működik, akkor teljesen mindegy, hogy kinek tiltják le az oldalát, vagy kinek nem. És ebből én hétfőn fát ültettem, azt foglalkoztatott, hogy nagyon hideg van, fúj a szél, esik az eső, de majdnem 1000 csemetét leraktunk így a Duma Színház kollégáival. Tehát, hogy azt szerintem valahogy értelmesebb életvit ezeken pörögni, és nyilván van egy műsorunk, ez a Duma Aktuálval foglalkozunk ezzel, de ott se ezen pörgünk, hanem igazániban nagyon sok energiát megsporolunk azzal, hogy nem kell kitalálnunk semmit, mert minden megtörténik, és csak valamennyire reagálnunk erre. Egyébként én ezt meg is akartam kérdezni, hogy amik történnek mostanában, az szerintem a legmerészebb fantáziájában sem fogalmazódik meg semmelyik humoristának sem, tehát nem érzitek néha azt, hogy a valóság viccesebb, mint ti? Hát nyilván viccesebb a valóság, mint mi, de a valóság szerintem mindig viccesebb, mint amit el tudunk képzelni. Tehát nagyon nehéz felvenni. Hát azért most erre rátettek egy lapáttal. Igen, mert a valóságnak van egy olyan hozzáadott értéke, hogy ez megtörtént, ezt nem kitaláltam, van tétje. Tehát, hogy ezek a dolgok megtörténnek, míg én bármilyen vicces dolgot kitalálok, az egy párhuzamos valóság vagy fikció, és ezért érdekes ezekkel a kérdésekkel foglalkozni, mert hiszen megtapasztalhatjuk, oda mehetünk ez a lombkorona ösvényhez például, és amivel én egyébként már nagyon rég foglalkozom a hazai lombkorona ösvényekkel, mint akit érdekel a természet és az embernek a természethez való viszonya, és ez most kicsúcsosodott. Tehát eddig is voltak már nagyon abszurd hajtásai ennek a lombkorona ösvényezésnek, de azt hiszem most hát egy
egy ilyen, nem tudom, lombkorona ösvény fekete lyukba sűrűsödött az egész. És amikor a lombkorona ösvény fölül eltűnik a lomb, meg a fa, meg minden, akkor az a szórakozható faktorát is erősíti nyilván ennek a történetnek, de hát mondjuk fel neked, aki mindenféle zöld ügyekkel foglalkozol, hát nem biztos, hogy csak az jut eszedbe, hogy ezzel milyen jó poént lehet majd írni. Igazán nem volt meglepő, tehát ez az a kérdés, ugye, hogy ez mint a fertőpartnál is, hogy az egész hülyeség így nagyon sűrűn látszik, ahogy intézzük a dolgainkat, ugye, mert ahol ezt látjuk, ez most egy erdőterület egyébként, tehát erdő. Annyi van, annyi a feladat, hogy ezt levágják, mert vágás érett lett ez az erdő, volt egy erdőter, gondolom egy ilyen nemes nyaras erdő, és így néz ki egy erdő, amikor letermelik, hogy akkor nem marad ott semmi, utána elültetik a csemetéket, és akkor majd 20-30 év múlva ebből újra erdő lesz. Az első kérdésem az, hogy ennek mi értelme van, hogy ide egy lombkorona sétányt építsünk, hiszen nem egy ökológiai rendszer ennyi erővel, egy káposzta földön is, vagy egy repce földön is csinálhatnánk egy kilátót. Vagy itt a stúdióban is, mert a természethez, tehát egy működő ökológiai rendszerhez kb. Ugyanennyi köze van. Mert másrésztről, ahol vannak ilyen lombkoronatlan ösvények, a Pannonhalmán például tök jó van, amit ott figyelembe vették a fákat, meg úgy gondoltak arra, hogy ez tényleg a természetet mutassa be, de Karcagon például van egy, ahol körülbelül egy ilyen 1,50 magas, vagy 2 méter magas lombkoronatlan ösvény, tehát közelről láthatod a fák törzsét. Na most, hogy ennek például mi értelme van, erre is nehéz választ adni, bár hogyha fölvetett, hogy hol lenne a Tátrában, az Amazonason vagy Karcagon lombkoronatlan ösvény, akkor valószínűleg nem a C választ jelölné meg senki helyesnek. Hát ezen még ugye elmosolyodunk, de volt ugye, amire te is utaltál most, a Fertőtavi projekt, és arról volt az a bizonyos videód, ami hát nagyon vicces, de hát valójában az embernek inkább sírni van kedve, amikor látja, hogy taroltak le ott mindent, és ahogy te is említed a videóban, arra azért ügyeltek, hogy előbb letarolják a természetet, hogy ne zavarjon ott senkit, és akkor majd utána leállították az egész projektet. Tehát azért néha vannak olyan helyzetek, amikor már nehéz nevetni ezeken, nem? Igen, de hát nekem ez az egy eszközöm van. Úgyhogy ezzel tudok próbálkozni, mert ez talán több emberhez eljut, hogyha ilyen Mary Poppins-osan, hogy csak egy kis cukor kell, és lemegy az orvosság, vagy nem tudom, hogy van magyarul a fordítása. De hát ezt tudom csinálni. Ott is, azzal is azért foglalkoztam, hogy összesűrűsödik benne minden. Tehát, hogy ami igazán nem tudom azt mondani, hogy ez mondjuk a kormánynak a problémája, hanem a kormánynak nagyon sok eszköze van, hogy a természethez való téves viszonyát megjelenítse. De a lakosság nagy része se gondolkodik nagyon másként. Szeretnénk azt, hogy valami rendezett legyen, a természetről úgy gondolkodunk, hogy odaállunk a parkolóba, ott van egy büfékomplexum, én az ökocentrumokat sose értettem, ahol megnézheti az ember ugyanazt, ami ott van a természetben, csak egy üveg mögött. Nyilván ez nagyon el van túlozva, de egy óriási betonfejlesztést odarakni, ami maga volt a természet, az szerintem nagyon fura koncepció. Majd beszélgessünk arról, hogy az Unió miket épít itt mi nálunk néha, meg azzal, ami mit kezdünk, de még a környezetvédelemről jut mostanában eszembe, meghallgatva a te podcastjaidat is erről, hogy ez nem egy nagyon érdekes kérdés, hogy hogyan lehet erről a természethez való viszonyunkról, a környezetvédelemről beszélni, mert hogy szerintem az elmúlt években az volt a tendencia, hogy ilyen mindjárt vége mindennek, az utolsó másodpercben, utolsó órában vagyunk, most már csökkenteni kell a kibocsátást, mert mindennek vége lesz, típusú cikkek, szakértői megnyilvánulások voltak erről, és minthogyha most az elmúlt időszakban előjöttek volna azok a szakértők, akik szerint már minden mindegy, és ki fog pusztulni az emberiség fele. Na most ehhez képest te hol vagy ebben? Szóval, hogy mit lehet kezdeni ezzel, hogy lehet erről beszélni jól? Szerintem az ijesztő benne, hogy igazán nem tudunk erre választ adni.
És ugyanúgy, hogyha mondjuk a Magyarország helyzetéről beszélünk, vagy a természet helyzetéről, ezeket az átbillenési pontokat nagyon nehezen hisszük el, hogy ezek léteznek. Tehát, hogyha egy országnak leépítjük azt az immunrendszerét, ami ahhoz kell, hogy hát nem is mondom, hogy demokráciaként, de egy értelmezhető országként tudjon működni, akkor egy ideig ez nem tűnik föl, nem? Tehát, hogy mindig csak egy kicsit tűnik el belőle, egy kicsit tűnik el belőle, ugyanúgy, mint az erdőkből is egy kicsi eltűnik, egy csomó telepítünk, végülis csak egy kicsit emelkedik minden évben a hőmérséklet, de egyszer elérünk egy olyan átbillenési pontot, ami után már nem tudod megmondani, hogy mi lesz a következő lépés, mert egy olyan rendszer állapot jön, amiről senki nem tudott ideig, és nem tudott modellezni, olyan lavinaszerű folyamatok indulnak be, amiket nem tudsz leülni egy Excel elé, hogy na most ezzel ez lesz. És igazán ugye ez az összeomlás felé való menetelés, ez is nagyon relatív, ugye, hogy azt mondjuk, hogy de hát még nem következett be, hát de nézzük meg, hogy ezek az apró lépések már most, hogyha csak így a föld történetéhez viszonyítjuk, hogy most milyen változások zajlanak évről évre, azok nagyon ijesztőek. Tehát, hogy ilyen mértékű és ilyen gyors változások a mi életünkben, meg az elmúlt, nem tudom én, 20, 30, 40, 50, 100 generáció életében nem voltak. És erre nincs is felkészülve az emberiség, főleg, hogy egy ilyen elkényeztetett korban éltünk, amikor semmihez nem kellett alkalmazkodnunk, hanem minden hozzánk alkalmazkodott. Tehát a minimális erőfeszítéseket sem voltunk hajlandóak megtenni semmiért, hanem mindent így alánk toltak, hogyha már nem tudtunk elmenni egy kávéért, akkor van egy Bluetooth-os alkalmazás, amivel el tudom indítani a kávéfőzőt, és ehhez képest az, hogy mondjuk nem lesz víz, vagy ami most porviharok vannak az egész országban, erre nem vagyunk ilyen egyszerű dolgokra se felkészülve. Tehát én ott vagyok, hogy szerintem ez egy rendkívül reális és fenyegető veszély, és amellett, hogy az okát azért meg kéne próbálunk csökkenteni, nagyon hamar el kéne kezdenünk adaptálódni. Tehát mind mentálisan, mind pedig a saját fizikai környezetünket, a cégek fizikai környezetét, az önkormányzatok fizikai környezetét, a saját családi házunk fizikai környezetét felkészíteni arra, ami talán tudunk, hogy jönni fog. Hogyan képzeled ezt az adaptálódást, hiszen te is beszéltél arról korábban ennek kapcsán, hogy nem fognak az emberek egyik pillanatra a másikra gyökeresen életmódot változtatni, aki eddig túlfogyasztott, az lehet, hogy majd kettővel kevesebb chipset vesz, most csak mondtam ami hülyeséget, de nem fog egyik pillanatra a másikra takarékosan vásárolni, aki eddig húst hússal evett, az nem lesz se vegán, se nem fog hirtelen több húsmentes napot tartani. Tehát hogy képzeled azt, hogy majd, vagy hogy majd megvárjuk a következő generációt, akiknek ez már fontosabb, hiszen azt látjuk a gyerekeinken is, hogy az ő fejükben ez már sokkal fontosabb ügyként fogalmazódik meg, mint mondjuk a mi. Ez ilyen nagyon optimista kérdés volt, mint a rajtunk múlna ennek az eldöntése. Hát ez a következő kérdésem, igen, hogy egyáltalán érez valamit, főleg egy olyan országban, ahol hát most beszéltünk arról, hogy inkább három akkumulátorgyár, mint egy erdő. Igen, most ez egy teljesen más kérdés az akkumulátorgyár is, de visszatérve ahhoz, hogy az életmódunkon változtatunk-e. Én azt mondom meg bárkinek, aki kérdezi tőlem, hogy miért érdemes ezen változtatni, én szerintem azért érdemes változtatni, mert míg az ember saját akaratából teszi meg, az sokkal kellemesebb. Mert ha folyamatokat nézzük, nagyon valószínű, hogy a termőterületek drasztikusan csökkenni fognak, a népesség pedig továbbra is nő egy ideig még, aztán ugye valószínű az is csökkenni fog, én nem akarok ilyen jóslatok, vagy majd megfeleződik, meg meghalunk mind, de hogy csak egyszerűen a kettőt összevetjük egymással, akkor előbb-utóbb olyan drága lesz a hús, és olyan aránytalanul sokba fog kerülni ennek a beszerzése, hogy le fogunk róla mondani. Tehát nem azért, mert mindenki vegán akar lenni, vagy vega, vagy elkötelezett környezetvédő, hanem azért, amiért az energiaárak nagyon magasak, ezért megpróbálunk egyre kevesebbet fogyasztani belőle. És azért mondom, hogy az ember, ha a saját
köreim belül hozza meg ezt a döntést, és saját maga határozza el, hogy így él, akkor sokkal jobb ebbe belemenni. Tehát, hogyha én magamtól csináltam napelemet, hőszivattyút, szigeteltem a házamat, és most jött az energiaválság, akkor így örülök, hogy így volt. Amikor reagálni kell egy ilyen dologra, akkor sokkal költségesebb mindig, nem? Mert akkor már sokkal drágábbak a hőszivattyúk, akkor már egy csomó plusz energiárat kifizettem, mire lezajlott ez a rekonstrukció, hogyha egy cégnél nézzük, ugyanez igaz. Tehát ami 10 évig elhalasztottak a cégek energiahatékonysági beruházásokat, azt megpróbálták mondjuk októberben megvalósítani, ami azért lássuk be, hogy hát eléggé késő és eléggé irreális, hogy ilyen gyorsan át lehessen állni. De ezért mondom, hogy szerintem fontos, hogy magunktól kezdjünk el változtatni, úgyis rá fogunk kényszerülni. Tehát lehet abban, hogy majd a következő generáció, meg hogy jaj, de nehéz, de ez szerintem ilyen wishful thinking, tehát egy ilyen nagyon, nagyon optimista megközelítés ennek. Hát ugye mindig a kérdés az, hogy mi az, amin lehet meg tudunk változtatni, hogy akarunk-e messzebbi országokba repülni gyorsan és olcsón, vagy hogy mondjuk lehet, hogy nekünk itt Budapesten viszonylag könnyű azt mondani, hogy jó, hát akkor most nem autózom olyan sokat, hanem biciklizek, meg villamosozok, meg hévezek, mert amúgy nagyjából ugyanazt tudja, de hát ott van valaki vidéken, aki egy faluból bejár egy közeli városba dolgozni, és megy egy busz reggel, meg egy busz este, ő megy az autóval, és hát biztos nagyon szívesen venne magának elektromosat, hogyha volna rá pénze, de valószínűleg nincs. Szóval, hogy itt azért ezek nagy kérdések, hogy ki és mind tud változtatni, és hát nyilván azt is érdemes talán ehhez hozzátenni, hogy mi itt Európában egy egész kiváló jólétben élünk nagyon sok más emberhez képest a világon, akik meg szintén hát örülnének, ha lenne áramuk mondjuk bármiből, de még az sincs. Igen, ez most megint ilyen nagyon sok kérdés egyben. Hát az első kérdés az, hogy itt, hogyha a mobilitást nézzük, hogy azt hogy lehet megoldani. Nyilván a mobilitásra is nagyon sok alternatíva létezik. Tehát eleve, hogyha úgy kezelnénk már mondjuk a település fejlesztést, vagy és a településekről való gondolkodást, hogy ez a mobilitást is figyelembe veszi, akkor nyilván, hogyha egy agglomerációt, hogyha csak az agglomerációt nézzük, mondjuk egy szabályozási tervet megcsinálnak, akkor meg lehetne határozni, hogy ide akkor lehet új ingatlant építeni, vagy új nagyon sok munkás foglalkoztató gyárat telepíteni, ha ennek a mindenféle infrastruktúrális adottságai megvannak. Tehát ott van egy olyan kapacitású vasút, ott van egy olyan kapacitású vízmű, szennyvízkezelő, stb. Iskola, óvoda, akkor rögtön ugye sokkal kevésbé lenne ez attraktív, vagy aki mondjuk ilyen lakóparkokat akar építeni, akkor összeáll 10 lakópark építő cég, hogy akkor fejlesszük a helyi infrastruktúrát. Hogyha a helyben elérhetők ezek a szolgáltatások, akkor már is nem akar mindenki össze-vissza utazgatni. Másik, ami most egy ilyen nagyon létező és szomorú vita, ez a vasúti közlekedéssel kapcsolatban, ugye, hogy mivel sajnos Budapest Magyarország fővárosa, ezen valahogy változtatni kéne, én ezt érzem, de hogy az infrastruktúra is Budapest központú, és amit Vitézi Dávid is egymilliószor elmondott, hogy ez nem a budapestieknek szól, hogy itt vasúti fejlesztések vannak, ez nem nekünk egy ilyen jutalomfal. A hülye nyugati pályaudvar itt van Pesten, és nem igen, tudom talán csinálni. Meg hogy az összes vasútvonal itt talál, ugye a nagy részük, hogyha kapacitást akarunk fejleszteni, ezt kéne megcsinálni, és akkor lehetne ütemes menetrendet. Szerintem ez a elővárosi vasúti stratégia, amit a Vitézi Dávidéknak a műhelye, ami mindenféle néven működött az elmúlt években összerakott, az első olyan átgondolt és jó terv, amire én nagyon lelkes voltam. Most nyilván lehet vitatkozni, hogy kell-e három vasúti vágány egymás mellett, de kell valószínűleg, tehát ez, aki elolvasta a stratégiát alaposan, az szerintem azt mondja, hogy hát ez van. A másik viszont az a kérdés, hogy ennyibe kell-e kerülni, hát erről is nagyon sok vita folyt, de magában, koncepciójában ez is egy megoldást jelenthetne. És a vidéki mobilitásnál pedig ugyanez van, hogyha lenne valamennyire polgárosodott a ország, ugye, ahol a lakosság ezeket a szolgáltatásokat meg tudja fizetni,
ha lenne olyan demográfiánk, hogy hogy elég gyerek születik ahhoz, hogy mondjuk ne 10 falunak kelljen egy iskolát üzemeltetnie, mert különben nem éri meg. Hogyha az egészségügyben ez normális lenne, hogy tényleg vannak olyan kórházak, ahol minden szolgáltatást megkapunk, és erre a logikára épül az egész, akkor ez a mobilitás is megoldódhatna. Ütemes menetrendekkel, a vasútnak mondjuk, hogy nem csak arra fókuszálunk, ugye, hogy ezeket a nagy európai koridorokat fejlesztjük, hanem mondjuk tényleg ahol van most vasút, azt olyan színvonalúvá fejlesztjük, hogy alternatívája legyen a közlekedésnek. Tehát egy csomó eszközünk lenne, amikkel több 20-30 éve egyáltalán nem foglalkozunk, és akkor utána meg azt mondjuk, hogy hát nincsen más alternatíva, mint hogy autóval kell járni. Nyilván, hogyha bemegyünk egy egyirányú utcába, ott vagy megyünk tovább nagyon kitartóan előre, vagy elkezdünk tolatni, de akkor mindenki mögöttünk dudálni fog. Beszéltél arról, hogy milyen kényszerítő tényezői lehetnek egy egyén számára, hogy kezdjen kicsit környezettudatosabban élni, de milyen kényszerítő tényezői vannak azoknak az államoknak, amelyek ugye rendszeresen kijelölnek még nagyobb és komolyabb klímacélokat, aztán ez vagy megvalósul, vagy nem, de közben a másik oldalon meg ott van egy iparosodó, egyre inkább iparosodó Kína, egy óriási kibocsátással, ott vannak azok az országok, amelyek nem teljesítik ezeket a kibocsátási célokat. Milyen kényszerítő tényező életnek nekik? Szerintem Kína és az Egyesült Államok, de még akár Ausztrália is, akik viszonylag nagy kibocsátók, ugye szokták mondani, ez a klíma igazságosságnak több része is van, illetve hogy aki okozza és aki elszenvedi ezeket a széndioxid kibocsátásból eredő következményeket. És azért Kína és az Egyesült Államok azt látni kell, hogy nagyon ki vannak téve ennek. Tehát nyilván ők szeretnek kibocsátani, de hát azért az Egyesült Államok az két óceán között fekszik, és a településeinek a nagy vidéke, településeinek a nagy része a partvidéken van. Láthatjuk az erdőtüzeket a tornádó folyosóban, hogy mennyire intenzívek lesznek ezek a viharok, hogy tolódik el egyáltalán ez a tornádó folyosó az Egyesült Államokban. Tehát, hogy ők ezt elég első kézből és fogják megtapasztalni. És lesz az a pillanat, amikor azt mondják, hogy hú, mennyi tornádó van, vegyük vissza a kibocsátást? A tengerszint emelkedés az nem egy olyan dolog, amit, hogyha bárki ezt lefuttatja ezeket a modellszámításokat, tehát nincs olyan modellszámítás, ami alapján az jön neki, hogy jobban megéri még 80 évig ugyanígy kibocsátani, és utána áttelepíteni kompletten New Yorkot, vagy nem tudom én, 30-40 méter magas védőgátakat emelni, amik ilyen vihardagályoknak, meg mindennek ellenállnak. Tehát, hogy ez egy szerintem egy racionális döntés lesz, ahogy Kínában meg a sivatagosodás lesz egy ilyen probléma, és a hőmérséklet emelkedés, ugye hát a múlt nyáron az iparnak a nagy részét ugye le kellett korlátozni a termelését, mert a folyókból hiányzott az a vízmennyiség, amivel az ottani vízerőműveket meg lehetett volna hajtani. Na most itt Európában pedig azért ugyanúgy szembet fogunk találkozni nagyon hamar, hogyha mi nem is vagyunk a legkitettebbek ezeknek a kérdéseknek, de a mezőgazdaságban ez problémás lesz, még a gazdagok vagyunk, és meg is engedhetjük, hogy innen-onnan importáljunk dolgokat. Szerintem itt a vízhiány az lesz Európában olyan, ami nagyon szíven fog minket ütni, de nem feltétlenül Spanyolországot, hanem ugyanúgy jelentkezni fog Németországban is, vagy itt Magyarországon is. Tehát, hogy lesznek szerintem olyan jelek, olyan események, amiknél egyszerűen a szabályozónak sokkal drasztikusabban kell beavatkoznia, mint eddig. Tehát én abban nem hiszek, hogy mindenki elkezd ökotudatosan gondolkodni, az oktatás eléri azt a célját, hogy mindenki kevesebbet fogyasszon, és jól menjen. Itt az én meglátásom az egy ilyen lépcsős megoldás lesz, hogy van mindig valamilyen területre fókuszáló kataklizma, utána ehhez adaptálódunk, hogyha sikerül, utána egy új kataklizma, utána ahhoz adaptálódunk,
kapcsolódunk, és hogyha nem egyszerre jelentkezik ez az összes kataklizm, akkor nem összeomlás lesz, hanem, amit itt szoktak mondani, egy ilyen méltóságteljes visszavonulás, mondjuk a bolygónak a határain belülre. Az egy érdekes kérdés, hogy a politikusok majd, amikor kitűzik ezeket a klímacélokat, és utána hazamennek a választóikhoz, és azt kéne nekik mondaniuk, hogy hát akkor most nem fogsz autót venni, meg kicsit szegényebb is leszel, hogy akkor utána a választók erre mit mondanak, de persze, ha jönnek a kataklizmák, akkor de ez tudja. Szerintem ez egy rossz megközelítés, abszolút. Tehát, ezt a politikusoknak nem mond. Akkor. Igen, de a politikusoknak rossz megközelítés, hogy nem vehetsz autót, meg nem csinálhatsz ezt-azt. Tehát, hogy itt is Budapesten ugye ez egy óriási probléma, amiből mindig a feszültség van, vagy most megnézhetjük ugye Berlinben, ahol a választásoknak ugye olyan drasztikusan visszaütött ez a nagyon hirtelen zöld fordulat, hogy most ugye azt hiszem ott a CDU nyerte most emiatt a választásokat. Tehát, hogy először kell valahogy kidolgozni az alternatívát, és nyújtani azokat a szolgáltatásokat, amiről azt szeretnénk, hogy lemondjon valaki. Mert itt Budapesten is, ugye, hogy biciklizzél a munkába, meg nem tudom, gyalogoljál. Tehát ehhez először meg kéne teremteni azokat a gyalogos koridorokat, azt az infrastruktúrát, aminél azt mondhatjuk, hogy biciklizzél. Tehát attól, hogy most fölfestünk 4 bicikli utat, még nem lesz kerékpáros barát a közlekedés. Cseperről tökéletesen lehet ide biciklizni, azt szeretném mindenkinek elmondani. Ez egy jó hír. Ezek valós kényszerítő erők? Tehát, hogy vagy hát valós alternatívák, inkább így mondom, a kényszerítő erőkről már beszéltünk, de hogy valós alternatívák, tehát tényleg, ha lesznek gyalogos koridorok, akkor majd lerakják az autójukat az emberek, meg tényleg lesznek sárga biciklis figurákon kívül is komolyabb bicikli utak, akkor majd többen fognak biciklizni, hogy csak a te példáidnál maradjak, vagy emberek nem fognak annyit repülni, vagy tényleg ahhoz az kell, amivel kezdtük az egész beszélgetést, hogy legyen valamiféle kataklizma is rá kényszerüljenek. Hát az optimális nyilván az lenne, hogyha úgy alakítanánk a körülményeinket, és olyan infrastruktúrákat építenénk, és úgy szerveznénk az életet, akár egyéni, akár társadalmi, akár globális szinten, hogy ez így működjön. Ha az elsőt nézzük, arra a kérdésre az a válaszom, hogyha az ember szívesebben gyalogol, és jobb ez a gyalogos infrastruktúra, és nagyon sok kutatás, tehát ez végtelen mennyiségű építész, tájépítész, környezetpszichológus vizsgálta már, hogy mikor gyalogol valaki szívesen. Ugyanez igaz a tömegközlekedése is, tehát ez nyilván mindenhol gondot jelentett, hogy hogyan lehet az autózást csökkenteni, és erre megszülettek a megoldások. Vannak tarifa megoldások erre, hogy hogyan lehet ezeket a tarifákat jól meghatározni, hogyan kell a menetrendet kialakítani, hogyan kell egy közlekedési céget úgy brandingelni, hogy az menő legyen, hogy te mondjuk a svájci államvasutakkal utazol. Ezek összetett kérdések, tehát ez a mindig ez, hogy de hát akkor majd így lesz, hát, és akkor valami, kihagyunk valami nagyon fontosat ebből a kombóból, és akkor azt mondjuk, de hát ez nem működik, és akkor ezt nem csináljuk tovább. Tehát ezek gondolkodást, intellektuális erőfeszítést igénylő feladatok, nem olyan, mint egy lombkorona ösvény, amit összetákolunk, gondolom, importfából a nyírség közepén. Hogy mondtad a vonatot, mert hogy szerintem egyébként a MÁV-nak az image meg a PR-ja az rosszabb, mint ahogy a MÁV egyébként működik. Tehát, hogy nem annyira borzalmasan rossz a Magyar Vasút, mint ahogy azt egyébként gondoljuk róla. Szerintem a rosszaságnál mindig rosszabb az egyenletlenség. Tehát, hogyha lenne egy egyenletesen közepes színvonal a MÁV-nak, tehát, hogy nagyjából mondjuk egy 5-10 perces késésre lehoznak minden viszonylatot, akkor azt mondom, hogy jó, de hogy tényleg van, amikor hát napokra kimarad, ugye, mert annyira szűkös a kapacitás, hogyha bármi zavarás van ott a forgalomban, akkor hát összeomlik minden. És pont erről van szó, hogy ezeket a kapacitásokat valahogy bővíteni kéne. Tehát, vagy a vasúti áruszállítás, hát ez elhanyagolható Magyarországon, holott sokkal környezetkímélőbb, gazdaságosabb lehetne így csinálni. De se kapacitásunk, se akaratunk nincsen, aztán így alakult. Hogyha már vízhiánnyal ijesztegetted itt a hallgatóinkat, akkor egy kicsit kérlek vajszint az akkumulátorgyárakkal kapcsolatban, meg az is érdekel, hogy mit gondolsz erről a párbeszédről, ami erről
erről folyik, vagy éppen nem folyik. Nekem az az érzésem, hogy a kormányzati álláspont körülbelül az, hogy ez jó és lesz, és akkor erről többet ne is beszéljünk. A kritikus álláspont meg nagyjából az, hogy ez ne legyen, mert borzasztó és tönkreteszi azt, ahova rakják. Holott hát itt valami olyasmiről kéne beszélni, hogy minek, hova, mekkorát, kisebbet, melyik településre, szóval hogy csináljuk ezt. Hát ez az útfüggőség problematikája. Ugye Magyarországon azért az autóipar, most az, hogy tudjuk üzemeltetni ezt az országot, azért a GDP-nek jelentős százalékát teszi ki. Én lennék a legboldogabb, ha Magyarországon csak tudásintenzív, környezetbarát, öko irányultságú ipar lenne, vagy így ebben gondolkodnánk, a kutatási és fejlesztési irányok is ebben mutatnának. Most ehhez képest ugye most bármit megnézzük az összes mutatóban, ugye legutóbb az akadémiai szabadságról jött ki egy mutató, abban is azt hiszem az EU-ban az utolsó helyet sikerült megcsípni. Tehát ebből érezzük, hogy hát azért ez nem a kutatás fejlesztésnek lesz a hova továbbja, hogyha maga az akadémiai szféra ennyire nem tud szabadon és a saját szabályai szerint működni. Tehát már itt meg vagyunk lőve. Ha abban bíznak, hogy nem majd 30 év múlva ez így fog működni, akkor csak rá kell nézni az oktatási rendszerünkre, ami pont beszélgettem mindenféle emberekkel, akik plusz oktatásokat nyújtanak az oktatási rendszeren belül, kívül vagy kereteiben, és akkor mindenki elkezdett csinálni, de hát nincs, aki elvégzi a gimnáziumot, nincsen pénzügyi tudatossága, nincsen környezeti fogalma, nincs a hulladékgyűjtésről, tehát gyakorlatilag ezt kérdezted, de akkor mit csinálnak az iskolában, nem a gyerekek, hogyha mire elvégzik, egy teljes homályban vannak, és utána pedig bekerülnek egy olyan egyetemi... mentálisan legalább rosszabbodik az állapotunk közben. És utána bekerülnek jelen pillanatban egy olyan egyetemi rendszerben, honnan ki se juthatnak külföldre, mert ezt is sikerült elintézni. Most tudom, hogy messziről indultam, de hogy ehhez képest akkor még az akkumulátorgyár a legjobb megoldás, mert hogyha majd 2035-től nem lesznek, vagy limitáltan lesznek belső égésű motorok, ugye az legújabb dealhez kapcsolódóan a németekkel, akkor ezt kell csinálni, mert a szalagra mindig el fog tudni menni dolgozni. Hogyha már ebben a helyzetben navigáltuk magunkat, akkor milyen más megoldás lenne erre, nem? Mert most azt mondod, hogy hirtelen kezdjünk el, nem tudom, mindenki startup céget csinálni, és mindenki az RTL Cápák Köz című műsorába prezentálja a zseniális ötleteit, hát nem fog ez megtörténni. Tehát Magyarország egy individualista társadalom, de nem úgy, mint Amerika vagy Anglia, ahol ez a versenyt jelenti, és a vállalkozást. Tehát nálunk szerintem EU-ban a másik ilyen mutató, a legalacsonyabb a fiatalok között, akik vállalkozni akarnak bármire is. Innen megint fölmerül a kérdés, hogy akkor, ha nem akkumulátorgyár, akkor mit gyártsunk? Mert hogyha az autóiparunknak ugye nem lesz meg ez a fajta nem tudom én energiatároló lehetőség, amit be kell építeni az autókba, akkor mit csinálunk? Most, hogyha azt nézzük, hogy ezzel mennyire romboljuk a környezetünket, illetve ahhoz, az is egy érdekes kérdés, hogy most építünk három kombinált ciklusú gázerőművet, amivel én nem tudom, hogy hogyan leszünk függetlenek az orosz gáztól, vagy egyáltalán, amit nagyon elítélünk, a palaggázt, vagy a bármilyen ugye LNG, ezt a liquid vagy folyékony gázt, amit importálunk, akkor erre megint azt tudom, hogy hát nem tudom. Tehát, hogy ez mi az alternatíva, hogy ezt lehet látni, hogy atomerőművünk már nem lesz. Nem is az orosz fogják megépíteni. Nem lesz olyan gyorsan, mint ahogy kéne, tehát ezzel tulajdonképpen azt mondták, hogy építünk három gázerőművet, akkor elismerték, hogy hát gyerekek, itt Paks 3 nem lesz, Paks 2 hát még kevésbé lesz, tehát már lassan Paks 3-nak nagyobb az esélye, mint a Paks 2-nek. Tehát ilyen szempontból ez egy nagyon rossz döntés. Még egy kérdés csak ez az akkumulátorgyárra kapcsolatban, hogy megint amiben kiindultunk, hogy vannak ilyen átbillenési pontok, tehát hogyha a demokratikus intézményeket leépítjük, hogyha a szakértelmet leépítjük a közigazgatáson belül, ezzel saját magunknak teszünk rosszat,
Mert ha mi nem értünk valamihez, ha mi politikai alapon akarunk mindent megoldani, akkor ebből lesz a Csernobil, ugye, ahol hát senki nem mert szólni, hogy ebből baj lehet, a politikai akarat megvolt mindenre, és utána hát tényleg majdnem elpusztult a világ egy ilyen remek döntés nyomán. De nagyjából ugyanezt látjuk, csak hát nyilván sokkal kisebb téttel a lombkorona sétánynál is, hiszen ezek, amikor teljesen csak a korrupció kedvére, a pénzköltésért építünk valamit, az nem sokban különbözik, csak hát nyilván kisebb, tényleg kisebb téttel attól, mint amikor mindenféle szakértelem nélkül építünk egy tényleg egy Csernobilt, és akkor a szferóban. Tehát, hogy nagyjából ugyanarról a folyamatról beszélünk, nem, hogy ugyanolyan jelenségről, és az, amit beszéltél, a verseny hiánya, és az, hogy itt gyakorlatilag így bebetonúzódtak ilyen szerepek, hogy van, aki majd így elkölt jó sok pénzt a semmire, az tulajdonképpen ugyanarról beszélünk, nem ugyanarról a társadalmi jelenségről. Ugyanarról a társadalmi jelenségről, viszont a korrupció, ugye, amivel megint EU-ban utolsók vagyunk. Elsők. Hát úgy értve, hogy elsők, igen. Elsők vagyunk a korrupcióban. Ez azért rossz, mert mindenhol van, tehát amire a gondolom a magyar nemzet is gyakran rámutat, hogy máshol is van korrupció, tehát nem arról szól, hogy aki kritizál minket, ott soha semmilyen korrupciós ügy nem merült föl. Ott két nagy különbség van, hogy ott az nem a norma, hogy ami az emberek fejében van, hogyha el akarok valamit intézni, akkor valami egyéni külön úton tudom elintézni, vagy hogyha valamilyen párthoz, szervezethez, ideológiához tartozom, akkor tök mindegy, hogy én mire pályázom, azt amúgy is megkapom rá a pénzt, ami szerintem ugyanúgy káros annak, aki ennek az ideológiának a híve, mint az egész országnak. Ez az egyik, tehát, hogy itt nálunk ez a standard. A másik pedig az, hogy azzal, hogy ez a standard, óriási károkat okozunk. Tehát, hogy mindig mondjak, ez a közepes fejlettség csapdájában vagyunk, hogy sose sikerül élre törnünk, mindig egy kis periféria maradunk, de hogyha ilyen nemzeti érdekeket néznénk, akkor ez egy nagyon-nagyon fontos dolog lenne, hogy minden fillér, vagy minden eurócent, ami ide beérkezik, az ennél sokkal jobban hasznosuljon. Tehát ha utol akarjuk érni Ausztriát, nem tudom, miért, de ez nekünk egy ilyen régi vágyunk, valószínűleg itt van a szomszédban, egy ilyen ráfutásos baleset lesz szerintem a vége, hogy neki koccanunk majd egy porviharban, de akkor nálunk minden egyes eurónak, amit mondjuk az Uniótól kapunk, sokkal jobban kéne hasznosulnia ahhoz, hogy ezt teljesíteni tudjuk. Na most, hogyha ezt hatékonytalanabb, mert ezt ki tudja azt mondani, hogy ezek hatékonyabban költöttek el ezek a pénzek, nincs olyan gazdasági elemzés, ami ezt alá tudná támasztani. Ha már mondtad, hogy nem vállalkoznak a fiatalok, meg mondtad a korrupció kárát, akkor eszembe jutott, hogy a fene se akarna arra az ajánlatra vállalkozni, hogy lehetsz Mészáros Lőrinc alvállalkozójának az alvállalkozója, és mindössze 20%-ot be fog kerülni. De hogy most nem jönnek az uniós pénzek, ami nektek nehezíti némileg a szövegírást, mert hogy szoktatok a szórakoztató beruházásokkal foglalkozni. Nyugodtan mondjál néhány példát erre, de hogy amikor még nem volt ez a válság, ami most, akkor az én fejemben azért nagyon sokszor az volt, hogy inkább ne küldjön az Unió semmit, és oldjuk meg ezt mi, meg verseny, meg piac, meg ilyesmi, mert hogy ez az ingyen pénz, ez miközben értem persze, hogy munkát ad meg vidéken, meg nyilván olyan fejlesztést, ami amúgy nem lenne, de hogy ez egy írtó nagy kárt is okoz, főleg, hogyha úgy költjük, ahogy költjük. Igen, én szerintem az uniós pénzeknek nagyon sok mindenben lenne értelme, tehát ezt nagyon jól el lehetne költeni, ami szerintem Magyarországon óriási hiány és probléma és saját erőforrásból nehéz fedezni. Ez pont mit az egészségügyi infrastruktúra, amiben ennek nagyon jó helye lenne a képzéssel, tehát ezért az EU nagyon sokszor, ami nagyon nehezen mérhető, és nagyon elbagatelizáljuk, hogy mindig valamiféle hard infrastructure-höz valamilyen soft infrastructure-t is kér. Tehát, hogy akkor képezzük azt, aki ezt majd üzemeltetni fogja. És szerintem ez nagyon, tehát az egészségügy az egy nagyon jó terület, tehát azért nagyon sok vidéki kórházat, mivel
felújítottak, de itt látszik, hogyha ehhez nem tesszük hozzá azt, hogy megfelelő bérek legyenek, motivációs rendszer, működési kultúra, finanszírozás, akkor gyakorlatilag ott lesznek üres osztályok, amik nagyon szépen ki vannak festve, lesz egy CT, amihez nincsen radiológus, mert már mindenki Ausztriában van, vagy lesz egy CT, amihez nincs egy olyan adminisztrátor, aki egyetem bepötyögni a gépbe, hogy Manyika néninek hogy sikerült a gerincsérv CT-je, mert azt meg nem fizetjük meg. Tehát, hogy az EU-s támogatás ilyen szempontból nem rossz. Nyilván van ehhez egy másik hozzáállás, például a hollandoké, ahol egyszerűen nem sik támogatást kérni. Tehát ott is ugyanúgy lehet EU-s pályázatokon indulni. Ők azt mondják, hogy hát ez nem tesz jót a cégnek, mert nem vagyunk elég kompetitívek, nem gondolkodunk elég kreatívan akkor, hogyha itt van ez az ingyen pénz. Ami ugyanúgy igaz egyébként, nagyon sokan kimutatták a startup infrastruktúrára is, hogy amikor ilyen óriási ingyen pénzek, meg ilyen hype-olt cégekben plusz források megérkeznek, az nem segíti a céget, hanem sokszor agyonnyomja. Na most ehhez képest ugye a magyar gazdaság, ahol egyik legtöbb, tehát hogyha mindenféle mutatóra vetítjük ezt, legtöbb EU-s támogatást kaptuk, azt lehet látni, hogy innentől már senki nem azon gondolkodott, hogy én hogyan tudnék egy kompetitív vállalkozást vinni, hanem azon gondolkodott, hogy milyen olyan kretén pályázatot tudnék írni, amire én el tudom ezt számolni, és lehetőleg ennek a támogatásnak minél kevesebb részét költöm ténylegesen arra, amire kaptam, és mit tudok olyan még így beszámlázni, kiszámlázni, így úgy. Tanácsadás, ez az. Erre utalt korábban, igen, Sávec János ezzel a kérdésével, hogy hogyan folytja meg a verseny, de hogy kényszerítő erőkről beszélünk itt most már 50 perce, akkor most megkérdezem, van egy válság, nagyon szeretnénk már ezt a pénzt, látszik, hogy még úgy is teszünk, mintha küzdenénk a korrupció ellen, csak jöjjön már végre az a pénz, hogy lehet-e válságnak, úgymond akkor megint ezt a kifejezést használva, kényszerítő ereje, hogy elkezdjék normálisan felhasználni ezeket a pénzeket, hiszen most tényleg vannak lukak, amiket be kéne tömködni, és nem 40 centis kilátókat építeni belőle. Az a probléma ezzel, és ezért kockázatos, erre mondtam az elején az átbillenési pontot, mert hogyha egy rendszer átbillen ezen a ponton, amikor már nincsen normális rendszer állapota. Tehát hiába akarnánk, most holnap eldöntjük, hogy ezeket rendesen használjuk fel, ezeket a pénzeket, de ez az egész rendszer nem arra épült ki. Tehát ugyanúgy, hogy mondhatom, a budapesti vasúti rendszer nem arra épült ki, hogy egy ilyen nagyívű elővárosi vasúti koncepciót ki tudjon szolgálni, mert szűkek a keresztmetszetek, hiányzik a gördülőállomány, és egyáltalán rossz az egésznek a brandingje. Tehát itt is ez érezhető, hogy most hiába akar valaki hirtelen mindenen változtatni, nem így működik a rendszer. Tehát a familiárisok, meg akik ebben a rendszerben a támogatást nyújtják, már nem így gondolkodnak. Tehát nekik, én miért lennék érdekelt abban, hogy versenyezzek, hatékonyan költsönöm el a pénzeket, amikor az elmúlt, nem tudom, 10 évben ez meg se fordult a fejemben. Viszont tök jól megtanultunk pályázatokat írni. Az utolsó másfél percre az jutott eszembe kérdésként, hogy ezt a párbeszédet, amit mi is most csináltunk, ha most ebből kivágogatnánk részeket, akkor szerintem tudnám bizonyítani azt is, hogy fideszes vagy, meg azt is, hogy Soros embere vagy. És hogy az a kérdésem, hogy lehetséges-e vajon ilyen típusú párbeszéd tágabb körben ebben az országban? Elvileg, amit ti csináltok, a közéletnek a humoros megbeszélése, az egy lehetőség lenne arra, hogy oda elmenjen mindenféle gondolkodású ember, és ott együtt nevessen, nem tudom, Németh Szilárdon, meg Kunhalmi Ágnesen, hogyha még erre képesek vagyunk, de képesek vagyunk-e, és akkor esetleg utána ott maradni, meginni valamit, és megbeszéljük, hogy mi legyen az oktatással, meg az egészségügyel. Szerintem, hogyha csak nem lesz valami nagyon nagy paradigmaváltás, ennek a nagyon erősen ideologizált közvéleménynek ez a fő problémája, hogy itt már nem racionális kérdésekhez, kompetitivitáshoz, környezetvédelemhez ragaszkodunk, hanem a saját ideológiánkhoz. És hogyha ez a fajta ideológia éppen azt mondja, hogy most gender van, vagy nem tudom én, akkumulátorgyárat kell építeni, akkor azt mondjuk, hogy hát én nem adom föl ezt az ideológiámat csak egy akkumulátorgyárért. Tehát ez a fajta párbeszéd
és erre mondom, a rendszer átbillenési pontja egyre inkább ellehetetlenül, ami nyilván fog szülni egy következő rendszer állapotot, ami kettő lehet, vagy egy nagyon durva, betömbösödött és magát minden eszközzel fenntartó hatalom, vagy pedig egy teljesen széthulló és újra összeálló működőképes ország, amiről azért nem feltételezhetjük, hogy nagyon gyorsan működőképessé válik, de mindenféleképpen jobb egy olyan országban élni, ahol ezek a dolgok hát jó irányba haladnak, és egy olyan országban, ahol kellemesebb élnie mindenkinek. Most ezt szoktam mondani, hogy hiába vagy kormánypárti óriási hatalommal, még mindig azért kicsit kellemetlenül érzed magad, nem? Tehát mindenkinek ilyen üldözési mániája van, nem tudom, hogy valóban vagy fiktíven, hogy őt üldözik. A Google, a Facebook, a Soros György, a civilek, a pedagógusok, az orvosok. Tehát, hogy most van egy olyan ellenség tömb állt össze, ami mégse képes soha igazi változást elhozni nekünk. Elüldözzük akkor most Litkai Gergelyt innen a stúdióba. Köszönjük szépen, hogy itt voltál. Véget ért a reggeli gyorsa műsor elkészítésében. Simon Erika, Petes Vivien és Lantai Miklós vettek részt. Elköszönnek a műsorvezetők. Herskovics Eszter. És Sámesz János. Könyvklub jön, aztán Báder Tamás, aztán Ötös. Maradjanak a Klubrádióval. Minden jót.